Na, hello, jó napot! Kicsit acézek már. Már régen volt. Tudom, ti annyira nem szeretitek, de én igen. Most egy kicsit vissza kell ugranom, mert a mine az itt van, úgyhogy... Most ide visszaugrunk egy pöppet, és akkor utána tudom folytatni, amit múltkor abba hagytam. Sajnos most kicsit vissza kell ugrani. Na. Ez fájni fog. Mégse. Szóval, ja, most kicsit vissza kellett jönni, mert itt a mine küldi amúgy. A main itt van. Nekünk most erre vissza kellett jönni. Hát, a fene ott teszi meg, megoldjuk. Mindent megoldunk. Ez fájt. Majd meggyógyul. Na várjál, ki kell kerülni ezt a dolgot. Hát nem mondtam, hogy oda. De itt is jó, így is jó. Így is jó. Így is jó. És egyébként a másik, ami szintén mine küldi, az meg ezeken a területeken lesz majd, és nincs be targetelve, de látszik. Hát ez egy kicsit odébb van, de megvan, csak most ez van. Szóval most oda kell menni. Ennyire egyszerű. Ennyire egyszerű. Sokan nem szeretik ezt, pedig én szeretem ezt a játékot. Hol van? Benn van? Hol megyek be? Hol megyek be amúgy? A fenébe, hát hol megyek be? Aha, meg... Nem. Jó. Meg kell mászni a házat. Ez valahol itt benn van, vagy nem tudom. Itt benn lesz az udvaron. Ez fájt. Na, de itt vagyunk. What? Mi volt ez? Ja, kígyó! Ó, hogy még vannak kígyók, értem. Na, megoldottam. Blessed be the god that sent you here. I'd have been eaten alive if it weren't for you. I don't think they'd eat you. But they would have certainly killed me. So thank you. I'm always happy to help someone in need. The world could do with more like you.
Especially now. Pericles sent me. He was worried about you. Do you often get tied up and surrounded by snakes? How can you joke about this? Thugs broke into my home, dragged me here, tied me up and surrounded me with these hideous creatures. They must be stopped. The snakes? The thugs! I'll track them down, Metiojos. Don't worry. Tensions are high right now. At this rate, we'll tear each other apart within the city before the Spartans can breach the walls. The part of Athens I doubt Pericles is proud to talk about. There has to be a clue around here somewhere. Snakes. Like the ones that were meant to kill Metiojos. Snake bites. And someone hid the body. Though I have a feeling this death was an accident. It looks like the thugs who attacked Metiojos weren't the masterminds behind this plot. This must be the house of Metiojos' attackers. But the letter proves they're just tools in someone else's plan. Whose? What the fuck are you doing sniffing around my house? You attacked Metiojos. I found the snakes, the letter from your friend, and a body. All here. Boraktis. We all knew the risks. Change don't happen without a bit of blood being spilled. I know someone gave you those snakes. They used you to do their dirty work. I want to know who. He's a real hero of Athens. No puppet of Pericles is going to stop him. Na most mi van? Megfenyegessem őket, vagy mi? Tell me what I want to Megfenyegetem know, őket. or I'll cut you down right now. Aztán Your fölpofozom cause őket will be mindjárt. forgotten, and so will you. All right. He's got a camp just Ha nem outside the fogadnak walls. szót, fölpofozom Sells őket. snakes from there. Ennyire egyszerű. It's not too late to make Majd a mégsem. difference, but we have to work Jóságos together. vagyok. Maybe you're right. You didn't have to show us mercy. But where do we start? Start here. This district is your home. Ignore the politicians and concentrate on where you can make change. Thank you. We will try. Na, még jó, hogy nem pofoztam föl I need to őket. rid Athens of this snake seller. Még jó, hogy nem pofoztam föl őket, bazd meg. Hát most megtehettem volna simán, hogy felpofozom őket, baszki. Ennyire egyszerű. Még jó, hogy nem tettem meg, de amúgy megtehettem volna, érted? Simán. Simán megtehettem volna. Amúgy szart nem látok amúgy egyébként. Sötét van a játékban, alig vettem észre azt a köcsök kígyót. De komolyan. Itt is ki... Ó, bazd meg, ott is kígyó lesz, baszki. Hol? Nem látom.
Na. Engedd már el a targetet. Ezt ki, ezt ki kell... His death should keep friends Ja, Pericles safe. meg kellett ölni, oké. Én megöltem, figyelj ide. Én megöltem, baszki. Na mit kaptam amúgy, nézzük már meg. Valami villacuccot kaptam. Ennyi. Ez jó, na mehetünk. Adjál már, büdös kígyója. Nem érek rá veletek szórakozni itt. A kígyótokkal. Itt van a mine. Csak akkor nem tudom miért vitt előre a izé. Ez most megint benn van az épületben? Komoly? Megint be kell menjek, mi? Na, itt vagyok. Muszáj volt meggyújtanom a izét, mert szart nem látok. Looks like your situation's improved since we last met. The danger has passed for now. But while those monsters are out there, no one is safe. A group of fishermen tied you up. They were being used by a snake dealer working for enemies of Athens. What did you do with them? I showed them the error of their ways and sent them on their way. They won't be bothering you again. I'm glad no blood was shed. But how do you know they won't return? I made it very clear that doing anything stupid would make me angry. Well, that must have been a terrifying experience for them. Thank you for your help, Misthios. I'll be sure to mention this to Pericles. That's everything Pericles wanted. Time to return to him and find out what these Athenians know about my mother. Na, ez a küldi kész. Most kaptam egy új mányt, fogadni merek. Egy új main küldit kaptam itt. Így van. De akkor nem értem meg, hogy miért vitt előre ide? Ide, erre a kis szigetre. Miért vitt előre? Múltkor. Nem is értem. Egyszerűen nem értem meg, hogy miért vitt ide előre. Na mindegy. És innen megint ki kell mászni. Ó, bazd meg. Ez az jó. Erre megyünk amúgy. Keresztükasú. Nem szoktam szórakozni. Keresztükasú megyünk. Ennyi. Szart nem látok különben. Meddig van este ebbe a játékba? Mondom. Így valakit ki kéne írni? Nehogy fölmász már fára, légy szíves. Senki nem mondta, hogy fára mász. We'll be watching you, Misthios. At least give them a welcome first. Fine. Pericles, welcome. Cassandra, it's you! Phoebe! You promised we'd see each other again. Hát ez and mit now keres we have. itt? I also Nem otthon said kéne stay lennie? out of trouble. Which I have. Okay, almost out of trouble. I can't believe you're here. Me either.
I can't believe we both made it to Athens. It's so much different from Kefalonia. But what are you doing here? I'm here to get you ready. I have to make sure you leave all your weapons and change into these clothes. So you somehow work here? For Pericles? No, for Aspasia. I think I'm ready to go in. You can't! Not like that, anyway. The Athenians like it best when you try to fit in. But don't worry, I have just the outfit for you. I'll get changed. Promise you'll take care of my things? Yep. Leave your weapons in the corner, and I'll come back when you're done. I feel uncomfortable in this. Now you look like everyone else. You say that like it's a good thing. It is. If you want them to take you seriously, this is the easiest way. Trust me. Is that everything? You're all ready to go in. Don't worry. You've done scarier things than this. I'm struggling to think of any right now. Are you sure I can't keep just one weapon with me? No weapons. Now hurry and go in. Oh, and don't leave without saying bye. Ez most komoly. Valamit a férjet keresnék, bazd meg magamnak. Hozzád jöttem, baszki. Here, Cassandra. The mighty mercenary and traveler has finally made her grand entrance. Only slightly late, too. Herodotus! Athenians have no problem letting me know when I'm not welcome. It's a relief to see your friendly face. Don't let the company here tonight intimidate you. I won't. Pericles is no king. He needs these guests to love him so that the people love him. And they, in turn, need Pericles. You're no different from any of them. Do you really think these people will help me? They will if you get them to trust you. And you've wisely dressed for the occasion. Appearing trustworthy is the most important part of being trusted, after all. Now then, come, let me introduce you to everyone. They may not look it, but this group holds the way to the future on the tip of their opinionated tongues. Ah, Sophocles and Euripides, for example. Two of the most celebrated playwrights to date. No one can throw stones as far as they can. They appear to be locked in some kind of intellectual struggle, as is their way. He's a writer of comedies, of all things. Comedies, Euripides. I've heard of Sophocles. In my line of work, it pays to know who the richest and most famous men are. Hermippos has also written his fair share of Amúgy már szarnak tartom azt a tálat. You should drink more. Abból ittak akkoriba? Milyen nagy tálból? Pohár helye? However, the fellow beside him, Protagoras, is a sophist worthy of as much praise as the great Socrates himself. Inviting Socrates seems like a good way to ruin everyone's night. I'm surprised they would let him in the door. Oh, don't let Socrates get under your skin. At least he wore shoes for the occasion. And the poor thing gesticulating like an Amúgy ape csak is ráklikkeltem Thrasymachos. valamelyikre. Nem olvasgatom If itt, you hogy melyik a listen választási closely, lehetőség. you'll notice he and Ráklikkeltem, Socrates azt are jó van. actually arguing the same points. But the wind from his wild gestures deafens him to critique. That isn't at all what I mean. Where is Pericles? Oh, he never attends his own parties. Which reminds me, there's something I need to get his help with. Vile Socrates, always appearing where I least expect him. Warrior, protect me from his amorous gaze. Oh, Alcibiades, this is not a time for jealousy, but for love. Let's not use Alcibiades as an example.
Be good and don't drink too much. So, tell me. Hát what igen, does a erre jobb Misthios lesz, ha like iszunk. you think Én of is a ezt party mondom. like this? Na most mi a fasz legyen? Azt mondja. This is going to be a Ez long választom. night. Party should be about vomiting up blood, not vomiting up poetry. These people are so clean. If these guests aren't to your own unique tastes, then just focus on why you came here in the first place. Thank you, Herodotus. Now, if you'll excuse me, Pericles is here somewhere, and I need to prepare him. If he's alone, I'll tell him what your brother said. Agreed. Pericles needs to know. I'll stay here and look for clues. I hope they know something about your mother. Me too. És most mi a szart csináljak itt? Mi? Mit kell csinálni? Aha, megvan. Húzzál innen? Ez hol kín van? I suppose you've come in here to mock me for my Én nem tudom, fight with össze-vissza Euripides. mutogat ez a játék néha. Megmondom őszintén. Most ez mindegy, klubra I've seen kell. lots of fights. That wasn't one. I really made a fool of myself this time, Lehet didn't rossz I? döntés volt. I'm Sophocles, though I'm sure you knew that. And you are? I am looking for information that'll help me find someone. A Spartan woman. A Spartan woman in Athens. Sounds intriguing. Though, if you expect me to notice someone other than myself, you expect too much. You could talk to Euripides. He's the second most worldly man here. That pediculous Xanthodontus exophthalmic Morosov. But he doesn't talk without a drink. I have no idea what that meant. No, you don't. So we get him drunk and he talks. He sounds more Argive than Athenian. Impressive foreigner. Euripides is from Argos. All right. If nothing else, this party could use the help. You'll need to pick the right wine for this task. The kitchen should have what you need. Let me know when Euripides is done in, and I'll slip away unseen. I'll get the wine. Wonderful. Now, if you want some friendly advice, Aristophanes cannot stand sweet wine. I've seen what it can do to him. Absolutely, horrifyingly delightful. It wouldn't be a party without someone losing their stomach. I'll let you know if your plan worked. Én már azt se tudom, mit jelölget itt nekem, bazd meg. Nem tudom elővenni a térképet, bazd meg. Save for that arrogant playwright. I don't see many distinguished guests in here. Én már azt se tudom, melyik küldi Can a I help you with something? Itt mutogat össze-vissza, bazd meg ez a I've izé come to get játék, your de finest dry utálom wine. az ilyet egyébként. Yes, take it. De But get out of my komolyan. kitchen. I'm very busy, you know. Az Originsben nincs ilyen baromság, hogy még választanom kell, hogy mit válaszoljak, geci. Komolyan. Ez vicc az egész, bazd meg. És megint mit... Mit track küldessek? Hányszor track küldessek, bazd meg? Húzzál innen! A new face in Pericles' De komolyan. That in itself is a remarkable thing. You must have seen me doing Track my impression küldgetni of már Cleo. órák óta, I érted? call it the orange ape. Tell me, what does it think? De most itt is hagyjál már válaszolj be, bazd meg, hát komolyan. Watch your mouth, Hát játszani akarok, nem olvasgatni. Már bocsánat, tényleg komolyan. Már 5 perc ezt Doomed to játszok. be the only young and beautiful thing here. Sok mozni meg a what do izé, they call bazd meg, you? komolyan. Cassandra. Mindjárt rágyújtok. I
I wouldn't peg you as a Cassandra, but never mind. I'm Aristophanes, and this man is Nek a Euripides. nyomorultnak meg valami nem Oh, tetszik, go bazd meg. on. Introduce yourself. I'm Euripides. For a playwright, Jó, you're most not much for words. bemutatkoztunk, nagyon jó. Good men lead quiet Bemutatkoztunk lives, as old egymásnak. Euripides likes to say. Don't you, Euripides? When I need to relax, I start a fight. For you, though. Quickly, bring him some wine so that Az he a baj, might say nincs nálam a something clever. felszerelésem, mert át kellett After my költözni. argument with Sophocles, I think I'd Levágtam rather volna keep már my rég a head clear. nyakukat. Hát és akkor mi van? You and Aristophanes could both use a drink. Még rá kell Let's kötkelnem play a a választási lehetőségre, bazd meg, komolyan. Ah, wonderful idea. Euripides seems quiet, but he never turns down Ez a nem tudom, challenge. kinek jött be ez Well, a if you brought us stílus. some wine, I wouldn't be opposed to Na, hál' showing Isten, this az young Originsben one how nincs we ilyen. Argives drink. Legalábbis nem emlékszem rá, hogy lenne. A drink cup. I'm only here Jaj, nem because erre I'm searching akartam for someone. ráklikkelni. And yet it gave us the distinct Tényleg impression it rágyújtok, was here baszki. to fill our wine. Let's focus on that first, shall we? Jó, most vársz. Vársz, amíg behelyezem a készülékembe a dinnyéset. Erre akartam amúgy. Most öltöttem nekik? Rúgjatok be! This is delicious. This is nectar of the gods. Azt a étszer. Mi a Another csak? round. Micsoda nektárt kaptatok? How about some more? Kértek még? Igyatok? Jó, rúgjatok be, bazd meg. Szerintem adott cél különben. Where did you find this delicious wine? It must be Pericles' finest. You know what they say, good wine makes good Biztos, hogy friends. az a cél, hogy berúgjanak. Ready for another? Mondom én. This is the best Ember symposium meddig I've kőtatni been to őket, in a ember? while. You know Na what? már azért részegek. I like you. Who brought you here? I brought myself. I'm on the trail of a woman Már who fled részegek. Sparta a long time ago. Fled? Why? She lost 2 children. She had no choice. She fled to heal a broken heart. Euripides, write her into a play. Hú, de erős. Heard Spartan Az a mothers go dinnyei. to a sanctuary in Argolis to beg Asclepios for his divine pity. I should know, it's my home. After what she went through, I'm not sure she'd trust priests. Then she sought my friend, Hippocrates. He's a physician, best of the best. He still keeps his office in Argos. If she went to him for Istenem, help, már ez a there's hosszú no sztori, te. doubt he'd have given it. I love getting drunk and singing. Come back if you want to sing with me. I'll think about it. Hippocrates in Argos. Na jó. Most akkor kivel kell domálni? Vele. Vele is kell csacsogni egy kicsit. How's Euripides? Drunk, I hope. You can stop hiding in here. Euripides won't notice you coming out. He won't notice anything. Hiding? Heed this. War has come to Athens. First they take our homes, then they take our heads. I intend to be found with at least my dignity intact. Or what's left of it anyway. If you see Pericles, tell him I said thank you for another colorful evening. Quest complete. Na, level up voltunk, 18-asok lettünk. Az jó. Na, kapunk új küldét, vagy mi lesz? Na. Oké. Nekem kellett rápikkelni. Ez házon kívül van amúgy? Szerintem nem. Ide be kell mennem. Remélem nem szex lesz, bazd meg. Someone's being Jó, hallottam, egy kecskét hallottam. or I'll kick it in!
Oh, no, don't mind her. Ez komoly. She likes to watch. Addig el nem mondok semmit erre. Look at you. Such authority. Such aggression. I can see why Pericles has taken such an interest in you. Inkább lenyúj hozzám, te kecske baszó. Mit akarsz, te kecske, után én velem? Like someone was in pain. Well, it can sometimes be hard to distinguish between sounds of pleasure and pain. Had I known you were going to knock, I would have left my door wide open for you. Na most mit válasszak? Bemegyek, vagy ne menjek be? Mi legyen? Mi legyen? Bemegyek, jó lesz, ami lesz. I thought this party was tame even by Athenian És nem megyek standards. be, vagy nem tudom, melyiket választottam. Let them have their meeting of the minds. Ja, nem, inkább a I'm more party, interested ja. in meeting other parts. Ali, we're out of oil again. Ali? You know they like you when they give you a pet name. There's more olive oil in the kitchen, but Aspasia keeps complaining about me walking unencumbered through her symposiums. You mean naked? It sounds so good when you say it. You have enough servants. Get them to do it. Shame. If you change your mind, I promise to pour the oil on you and lick it off. Hát akkor úgy látszik, rosszul döntöttem. Akkor ezt újra. Úgy látszik, rossz választás volt. Clearly you were thinking the same thing I was. Jó, akkor válasszuk. Be kell nem olajjal, geci. We're saved! Azt, ha tetszik neki, geci. These women grieved for their sons, and these men worked the wall. But tonight, we forget all of that. Ne nyújj hozzám, te kecske baszó. Some fun! What do you say? Care to join us? Bemegyek, baszki, mert probléma lesz. Ha megint nem választom ki, akkor megint nem enged be. Ez most komoly? Remélem nem mutatja a játék. Az komoly. Az komoly. Now, it's time for you to help me, Ali. I'm looking for someone. All business right until the end. I like that. Focus. I'm looking for a woman who fled Sparta a long, long time ago. Fled Sparta? No one flees Sparta. But let's pretend she did. If she were stupid, she'd be dead. If she were smart, she'd do what Aspasia did. She'd earn her independence. The smartest and most resourceful women I've ever met have been in Corinthia. Theatera? I've heard they play some sort of role in Corinth, but I assumed it was the same as any other city. Oh, no. These women are unlike any other you'll meet. A force, and the only ones there with any smarts. Ali! Come back inside! Ooh, the celebration continues. When you reach Corinth, find Anthusa. No one goes in or out of the city without her knowing. Until we meet again, warrior. Anthusa in Corinth. It's not much, but it's a start. Quest complete.
Hát ezt nem akartam megnyomni. Hát ez borzalmas volt. Nem csak a karakter számára, hanem én számomra is ez borzalmas volt. Na, azt mondja, még el nem felejtem. Ez micsoda? Ja, oké. Oda nézzék, kaptunk egy civil ruhát. Na, ability. Ability pont. Mire költsünk? Az jó. Ez nem rossz amúgy. Nem. Ezt ki se tudjuk választani, mert rank 1 kell. Hát nem tudom, melyiket válasszam. Ez jöhet. Hogy? Ez jó. Ezt már a múltkor is néztem, hogy kell. Ó, te. Ez, megmondom őszintén, ez még nekem is vált, nem csak a karakterem számára. Ah, here comes the one who claims to value drachmi over the noble path that leads to knowledge. Like I told you, knowledge can't feed me. But the mind must be fed as well. You really intend to use this young destruction to avoid the point being argued? If you've been arguing this long and you haven't agreed yet, just give up. We're discussing the nature of rules. Where better to do so than here? I'll ask you the same question I asked Thrasimachos. Would you agree that the act of ruling is an art? It is an art, as all worthy undertakings are. That is not up for argument. Yet, medicine is for the betterment of the patient, and not the physician. Carpentry improves the building, not the builder. Then, is the art of ruling not for the betterment of the ruled rather than the ruler? Don't be absurd! I've seen enough of the world to know that there are no just rulers. Even Pericles is self-serving. Is a Spartan general who brings order to his troops, thereby saving his own life, self-serving? I'm not sure that's the case. Ruling a city and fighting in battle are different things. By practicing the art of war, doesn't the general guarantee some of his troops a ferry ride to Hades, when a swift retreat would save all their lives? You just said a general isn't self-serving when he brings order to his troops. Then you said he is self-serving because retreating would save the lives of his men? What are you trying to say? I never tried to say anything. But you just said those things. I said the words, but I didn't say anything at all. I only attempted to gain your view on the matter. You're wasting your time. Aspasia. Ez az egyik zsákos Frodo, nem? Akit majd le kell verni, vagy nem tudom. I couldn't help but notice your talent for debate. Well done. Socrates is an interesting character. Ah, Phoebe. Pericles has retired to the balcony already, has he? His ability to sneak off and sulk is second to none. I can go get him, and Cassandra can help. Everyone listens when she talks. That'll be fine. Run along. Cassandra will be right behind you. Now, allow me to introduce myself. My name is Aspasia. I had to go to great lengths to cover up your work in Megaris. Your spies have been watching me. I knew you people couldn't be trusted. We do what we must to survive, and there's no shame in that. It's how you got here, how I got here.
The clothes, they fit you well, I trust. These may be the nicest clothes I've ever worn, but I feel a bit uncomfortable, to be honest. You never really get used to them. It seems we have the attention of the entire room without a single eye being fixed on us. If you'd like to talk, do it now, and do it discreetly. I've been searching for a woman named Mirimi, my mother. I think she may be in danger, and my search brought me here. What clues do you have to her whereabouts? A physician named Hippocrates may have seen her in Argos. He's a good man. If you find a woman named Agathi there, do let her know Aspasia sends her regards. What else? Alcibiades gave me the name of a woman in Corinth. I'm sure he did. My dear friend, Anthusa, is the only one I know who's enjoyed a life in Corinth through legitimate means. Mostly legitimate, anyway. That's all I have. There is another option. In a former life, when I needed something done or someone found, I contacted a friend. An admiral of a sort. What's his name? Her name is Xenia. When we last spoke, she was in chaos. A word of caution. When you go to her, be on your guard. Sea life makes a monster out of most people. Thank you, Aspasia. When you're done, return here. Together, we will find who you're looking for. Now do me a favor and get Pericles to come down here and greet his guests. Απάγγελμα. Αυτό είναι ότι η αισθητική συγγράφει μόνο τραγωδίες. Πού με ακούεις. Λέγω η αγάπη σου με τα φύλλων συμμορικών των ιών και ασυχίες απήγαγων. Cassandra! I didn't send for you. No matter how you've dressed for my party, Phoebe shouldn't have let you in. Aspasia told me to come find you. She wants you to come down to the party. She says I don't interact with our guests enough. But these parties aren't for me. Technically, you're a guest. If you join Herodotus and me, that should be enough for her, don't you think? You really don't want to go downstairs, do you? When your days are spent speaking in front of crowds, you begin to crave these moments of silence. Or as silent as I let it be, at least. Your life is in danger. Yes, Herodotus was saying. This cult doesn't worry me. I have my life threatened by far worse people every day. My true concern is Athens. I fear for her future. The Spartans aren't your real concern, Pericles. The cult is coming, and they're bringing their strongest weapon. Listen to her, Pericles. The Spartans are immediate.
A cult's threat is ambiguous. I'm related to one of the cult members. And I believe him when he says they're coming after you. Sound counsel to consider. I'll be sure to let my men know, regardless. Aspasia sent me to see what's taking you so long. Tell Aspasia I'll be right there. I suppose this is where our conversation ends. Thank you again for helping me. I hope my guests are able to help you in your search. Time will tell. You look tired. Only of conversation. I think that's the most talking I've ever done. See? You didn't need the weapon after all. Are you leaving? I'm not done with these people yet. You look tired. Rosszul Only of választottam. conversation. Megesik. I think that's the most talking I've ever done. See? You didn't need the weapon after all. Are you leaving? I've had enough Athenian hospitality to last me a lifetime. You'll get used to it. It's nice. What are you going to do now? There is a woman in Corinth I'd like to talk to. I've heard about that place from Alcibiades. He says you don't go there to talk. Alcibiades says a lot of things. He sure does. Before you go, I heard something from Aspasia. About Kefalonia. What is it? She said there was some sort of plague. You don't think... My friend, the blood fever. Don't think like that. Whatever happened on Kefalonia isn't our fault. I'll go myself and find out if this plague even happened, okay? Okay. Thanks. I knew I could count on you. Not going to beg to come along this time? Nope. I'm happy here. And this isn't Kefalonia. That means you'll be back. That's very true. Plus, I really like working for Aspasia. She says she has a mission for me. I'll see you soon, Phoebe. Bye, Cassandra! Na, nézzük akkor, hogyan állunk. Azt mondja, hogy itt van egy küldi, 18-as. Ugye arról volt szó, múltkor azt mondtam, hogy de most mit csináljak? Na, múltkor azt mondtam, hogy az ilyen felkiáltó jeleseket megcsinálom. De itt is vannak, az a baj. Mi 18-asok vagyunk. Jó, az lesz, hogy most ide visszautazom. Ezt a kettőt megcsináljuk. Vagy megcsinálom. És akkor utána visszajövünk ide. Ezt is megcsinálom, és akkor utána tudunk menni tovább a main küldivel. Előbb ezt le kell verni. Na, akkor az lesz a tervek szerint. De most visszaugrunk.
Akkor ezt a két küldit elintézzük itt. Melyik legyen? Mindegy. Ez jó lesz. What's a little girl doing in a clay pit? Oh, Misthios. Hi, Misthios. I'm just preparing something for my friends. I've been here all day, but I still need more clay. I need enough for all of them. What you're doing for your friends is very nice. I'm sure they'll appreciate it. Really? You think so? I was thinking of getting them some other things, though. You're a generous friend. What do you want to give them? I want to give them some nice jewelry. You mean jewelry? That's what I said. You don't look like you could afford any, honestly. I know. That's why I was going to get some shiny stones in the abandoned mines and a few pearls from the lagoon. But I've been stuck here all day with the clay, and the abandoned mines are kinda scary. Do you think you could help me get some gifts for my friends? It makes them happy, and that'll make me happy. I'll make some jewelry for you, too, for helping me. Gladly, young lady. I'll see to it you get the best pearls and shiny stones. And I wouldn't mind some jewelry myself. Yay! Thank you. You're really nice for a big, scary-looking person. Okay, that's all I need to know. I'll see you later. I should be done here soon. Meet me at the cliff overlooking the lagoon, okay? I'll introduce you to my friends. Thanks, Misthios. That's the lagoon with the pearls. This is the lagoon the little girl...
Bazd meg, ez most vagy bagos, vagy a faszom se tudja, bazd meg. Majdnem megfulladtam a büdös kurva életbe. Na újra. Ez lent van, vagy mi van? Na most. Megvan, vagy mi? Most elméletileg megvan, vagy mi? Hm? Fölmegyek, mielőtt megint megfullok. Komolyan mondom, nem hiszem el, az meg. Ugye megfullok megint. Szerintem megvan. Ah, megvan, jó. De most innen húzzunk ki, mert megdöglök. That's enough pearls. Gyorsan, gyorsan, mielőtt megfullok megint. Már majdnem megfulladtam, baszki. Csak itt kész. Ja, elméletileg kész. Hát baszki. Hát nem egyszerű, na. Meg azt hittem bagos. Azt komolyan, én azt hittem bagos, baszki. Aj, baszki. Mi van? Ah, the mines. That's where the shiny stones are. Na, megvan. Még jó, hogy ez nem a vízbe van. Kemény volt az én a. The abandoned mines with the shiny stones. A rosszabb. Az mi a pöcsön volt? Aki el meg vécén, amit tört pillanat. The abandoned mines with the shiny stones. Na, már itt is vagyok. De ez most komoly. Hagyjuk már. Ezt komolyan mondom, tiszta vicc. Nem lehet megütni egy szaros kígyót az évfákjával. Megoldjuk. Hol volt? Aha, megvan.
van még? Megint meglepetésért. Baszki. Köcsök kígyó, bazd meg. Ez volt a küldi, nem? Nem ez volt a küldi? Még lejjebb van? Aha, még lejjebb van. Nem meg lejjebb menni, baszki meg kígyó. Alig látni érted, bazd meg. Bocsánat, hogy ezt mondom. Dik. Dik megen ott van a kurva anyjába, bazd meg. Na, ezzel jöttünk amúgy. És itt amúgy mit kell keresni? Anyádat ijeszgessed azt, bazd meg. Öcsög. Valahol csillog. Ez az egyik, igen. Aha. Hát nem erre gondoltam. Kecis kígyó, te! Hallod? Még mindig lejjebb kell menni. Na, megvan. Megvan. Erre föl tudunk menni, igaz? Szerintem fel. Ój, te! Semmit nem látni ott, érted? Semmit. Tudod, hogy megöl a kígyó. Elküldjál magadnak, csöves bánat. Mit akartál itt tőlem? Csöves bánat. Érted, bazd? Alig látni a kígyót, érted? A csöves bánat, meg mer halni kígyórapásról. The little girl and her friends. She got here sooner than I thought she would. Ez mi volt? Itt is van valami loot. Aha, van. Van itt valami loot. Hopp. Hello, szia, kilopjuk. 19-es. Mindegy. XP. Ezt is kilopjuk. Úgy kell a pénz is. Na, itt vagyok. Csajjál, megjöttem. Mistios! You made it just in time! My friends have finally arrived! I don't see anyone else here but us. What? Silly Mistios. Can't you see them? They're right over there. The one on the left is Theo, and the one on the right is Erla. They look friendly, but I don't think they really count as your friends. What do you mean? They're my friends. I made them. I know you made them, but that... Mother told me to make friends, Mistios, and I did. This isn't the way to make friends. Tell your mother that... I can't! She's dead, Mistios. Mother is dead. She joined the pirates. Told me she'll bring back so much drachmi. We could swim in it. But one day she came back, Mistios. Her favorite white robe was all red. And she told me to take care of myself and make more friends. But I've never had any friends.
I didn't know what she meant, so I thought really, really hard and made my friends out of clay. Did I make a mistake? Mother won't be upset at me, right? I didn't mean it. I didn't mean it. Hát most ilyenkor nehéz válaszolni, ugye? No, child, no. You did great. Your mother would be proud of you. Friends come in all shapes and sizes. I have an eagle, and he's a close friend of mine. Wow, really? That's so cool. Hát, here you go. most én erre mit Gifts for your mondjak? friends, as promised. Why don't you go put them on? Vannak szomorú I'm sure they'll like történetek minden Thank you, játékban Mistios. különben. You're the best. I'll go do that right now. I'm sorry, child. I could not break your heart. Hazudtunk egy jót, Even de if most it mit was good for you. csináljunk, gyerekek? Hazudni is kell egy kicsit, főleg, hogyha jó indulatú. Az a hazugság. Na, mission complete. Making friend. 5900 XP. Azért az nem pici. Na, akkor itt a szigeten már csak egy van vissza. Viszont várjatok, itt az inventorimba kaptam pár jó dolgot, nem? Nem kaptam? 18-as. Bájezem. Egy kurva nagy dárdát, majd kipróbáljuk mindjárt azt is. Jó. Itt 19-es egyelőre nem. Itt is 19-es, ehhez csak tudunk hozzányúlni. Jó. Oxy-paxi, bejelöltük, hogy hova menjünk? Ja, be. Na, itt a szigeten akkor még van egy picike, és akkor utána visszamegyünk, ahol lesz a main. Na, menjünk akkor oda. Így ezt megcsinálom. Szóval, ja, vannak... ez kell. Vannak azért minden játékban szomorú történetek, hát megesik. Amúgy az elég rosszul indult ez a játék. Sok volt egy kicsit a sztori. Majdnem beuntam. Itt még nem tudsz felugrani. Saját. Hát már csak te hiányoztál, baszki, az életemből. Na próbáljuk akkor a dárdát. Hogy mi ez. Nem rossz, nem rossz. Nem rossz, de most ezt meg is öltelted, és szerencsétlen. Szegényem. De át tudok ugrani? Nem, csak lejjebb. Na, húzzatok el az útból, hát. Hopp, de amúgy én nem ezzel akarok lenni, ez jobb. Gyorsabb. A tört jobban szeretem. Szóval ja, az Origins-t egyébként jobb bírom, mert ott nem kell választani, hogy mit válaszoljál, hanem megvan adva, van egy loot. Hol? Hol van az a bizonyos loot? A ló lenne az? A ló lenne a loot? Vagy benne a gödörbe? Itt lenne a loot? Benézek én, bazd meg, azon nem újjon. Így jól legyen, mert... Aha. Állapom, ez megszólal, mi? Ha? Állapom, akkor vajon mit csinál? Nem akarsz elmenni? Imádkoztál már? Menj már innen. Επικαλούμεσαι, Μάκαρ, Πολιόνιμε, Πυρίπολε και Τελετάρχα,
megölöm, akkor vajon probléma lenne? Ja, én megölöm. Ott nem tudom megölni, bazd. Jó, mindegy. Nem tudom megölni. De nem is nagyon izgatja, hogy elloptam, akkor jó van, szavasz. Nem nagyon izgatta, hogy loptam. Na, veled kell dumálni. I'll see you all at the selection ceremony, ladies. I especially hope you show up. Let me guess. He's rich. That's Etios, the scion of the most influential family in Chaos. And his wife-choosing ceremony is tomorrow. We need Eros's blessings to be picked. You hope to marry into riches. No! My feelings are for Etios, not his wealth. Even if your feelings for him are real, they get stronger with Rahmi. No! I really am in love with him. You better start praying like the rest of them. No, I have to stand out. If I do what everyone else is doing, I'll never be picked by Eros or Etios. I need to do something. Anything. Anything. Yes. Anything. Dick Mane. Hogy nevet? Összeneveztetek már. Baszki. Let me help. I'm a witch of Hecate, goddess of witchcraft and magic. Összeneveztetek már, baszki. A love potion. Ajaj. És mi legyen? Melyiket válaszoljam, bazd meg. Aj, lehet, hogy rosszul döntök. Ridiculous! Love potions are a myth. I'll buy it from you, please. Sell it to me. And don't let the others hear you. I don't need your drachmi. I spread the word of Hecate freely. But a love potion is tailored to the imbiber. I have to make one. Just for you. And once you've drained every Ó, de last drop of buzi it erről down nő your te. pretty Már throat, bocsánat, you hogy will ezt mondom. exude pure, irresistible beauty. Aetios will fall in love with you instantly. First, we'll need two things. A cask of the finest wine and some wild mushrooms. But where can I find that at such short notice? I'm sure the Mystios could procure Micsoda these hangja van a items for izének. you. Sötétebbik bőrűnek. Please, you've got to help me. In the name of Jézusom. love. Segítek már, na csak legyen vége már ennek a nyikorgásnak. If Etios Komolyan. picks me, I'll be sure to give you even more. Ó, te, ezt a nyikorgást kibírni megfajl a fejem. Persze, hogy segítek. Fine. I'll get the ingredients for your love Ó, potion. Istenem, te. Ilyen nyikorgást. That's all? I'll see to the items. Excellent. Meet us at the temple on the hilltop when you're done. Remélem nem a vízbe lesz. Két helyen van ez is, baszki. Ez hihetetlen amúgy. Remélem nem a vízbe lesz, mert megbolondulok akkor. That's Na. the warehouse. The wild mushrooms will be in there somewhere. Itt ellenfelek is lesznek, ahogy látom. Hát az engem rohadtul nem érdekel. Vagy igen? Érdekeljen? Érdekeljen vagy se? Bazd meg, ez érdekelni fog. Ussolj! The customs warehouse. Better get looking for those mushrooms. Dob már. Itt akkor várjál, most oda fel kell menni, nem? Mondjuk azt nem így akartam kinyírni.
De így jött össze. Na jó, menjünk föl. Hát ezt levertem, mint a csumaszattyot. Az hol van akkor pontosan itt benn? Házon belül, vagy mi? Aha, ez valahol ott lesz benn. Aha. Várjál, már loptunk itt mindent, ami kell. Ami szükség. Ez valahol itt lesz, ja. They should do fine. Jó, ez megvan. They don't look safe to eat. Egy szaros gombáért jöttünk el, vágod? Baszki. Szaros gombáért, bazd meg. Vicc. Az, gyökér. Na. Ez komoly volt, Doki. Na de menjünk mi tovább. Hát ezt lehet nem kellett volna. Kinyírtam egy kutyát. 2 is. Ja, mi arra megyünk, jó. Most aztán körözött. Hát az is egy jó kaja különben. Szeretem a körözöttet. Szóval körözött bűnözők lettünk most. Kérdés, hogy meddig. Leverem azt is. Dik, ez mi szamár? Nem lehet ráülni. Na mi van, kit keresünk? That's the shipwreck with the wine. Hol? The pirates haven't gotten Aha. here yet. Oké. Mehetünk. Meg is van. Szóval körözött. Az egy jó kaja amúgy. De amúgy körözött. Körözött kecskék. Pirate Bay. Igen, és hol? Ja, itt. Leverem őket, mint a szar. De mit akarsz itt, te? Dika nyilas köcsög. Hol nyilazol? Hol nyilazol, bazd meg? Gyere csak ide. Mit nyilazgatsz, bazd meg? Ha? Hol? Ó, meg vagy, tényleg? Gyere csak ide. Gyere ide, bazd meg. Gyere. Gyere csak ide. Még a vaddisznó, érted? Még te kellettél. Az. Lök le, bazd meg. Gyere csak ide. Na. A jó életbe. Na. Mutasd már ki azt a de. Hogy. Na szóval. Ezt kell ellopni, igaz? Wine and wild mushrooms. Ennyi. That's all of it. I Mehetünk is should go to the vissza. girl and the witch at the temple. Nem, mint hogy kaptam volna valami jobb cuccost. Ugye? Valami jobb cuccos kaptam volna, nem? Ugye gombára jöttünk. Aha. Úristen, ez egyre rosszabb különben. Cipőből is kaptunk jobbat? 18-as, hoppá. Azonnal kicseréljük. Hahaha. Ebben van 18-asunk? Nincs, csak 19-es. Jó. Mindegy, menjünk.
Van még? És hogy mindenféle jószág megtámad engem, ez is... Hú, te! Az is érdekes, hogy mindenféle jószág megtámad, mondjuk az Origins-ben is voltak ilyenek. Ugorj már át, köszi. Ó, baszki. Ezek kemény dolgok, nem? Mindenféle jószág megtámadja itt a karaktert, a karakteremet. Na, itt vagyok, csajok. Here's everything you asked for. Thank you, Misthios. Now, I just need a more personal artifact. The last ingredient. I'm not fetching anything else for you. No, no. Ez lehet rajta válaszolt számomra. I'll give you whatever you need to be with Etios. Ne adjatok úgy küldni csajok, mert ti bolondok vagytok, vannak gombáért küldeni. Your part in this is done, Misthios. Hihetetlen. Come to the selection ceremony at Aetios' house to Ti witness ne the adjatok fruits of úgy your küldni, labor. létszik, It's please. the one overlooking the sea. Dick az mi? Dick. Hova Once rohansz? Etios picks me, I'll make sure to pay you your due. I hope he has deep pockets. His love didn't come cheap. Come, there's much left to do. See you at the ceremony, Misthios. Ne adjatok új küldit, létszik. Az meg új küldit adtak. Nem? Waiting for ceremony. Milyen ceremóni? Hova? Milyen ceremóniára kell mennem? Ne idegesítsél már be. Ezt le kell vernem? Milyen ceremónia? Waiting for ceremony. Next night. És hogyan alszok, várjál? Hogyan alszok? Nem a lovat akartam hívni. Húzzal innen, nem akartalak, csá. Na tűnés innen, ne kövessél. Menj el! Hogy? Na most milyen... Hogyan pörgöltek éjjelre? Már azt elfelejtettem különben. Mindegy, elmegyek, eladok pár dolgot. Ez mi? Kicsoda? Ki targetelt engem be? Ki a pöcsön targetelt be? Na, azt mondja Szell. Ez egy szar. Várjál, ezt nem kéne eladni. Ezt viszont el. Jó, el lehet adni. Ezt nem tudjuk, mert equipmentálva van. Jó. Jó, ezt is el lehet adni a retekbe. Jó. Oké. Jó. Oké. Fölösleg... De hogyan? Hogyan pörgetem magamat éjjelre? Mi? Hogy pörgetem magamat éjjelre? Hogyan pörgetem magamat éjjelre? Nem tudom, melyik billentyű, az elfelejtettem. Melyik billentyű lehet az? U betű? Nem. Hát nem ezt akartam elővenni. Most várni kell, Stig, nem már. Na várjál. Opció. Controls.
Az oké. Jó. Igen. Igen. De hogy pörgetek időt? Há? Az nincs ideírva? Mi? Azt mondja, hogy navigáció, interakció, azt mondja torcs, meditáte, möbetű. Az kell nekünk, a meditáció. Jó, most megyünk éjjelre. Ez az. Na, mehetünk. Mi volt ez? Hol? Valahol van itt egy papír. Interakt. Meg is van. Ennyi. Meg is van. XP-ért. Mennyit kapunk? Hát, több mint a kevés. Kill this snake! She did this to me! She made me bald! I'm sorry, my love. Give me a moment. Some peasants need my attention. You said a little bit of her hair. Explain this. Explain? It's clear, beautiful, gullible, idiot girl falls prey to her competition. She set me up! Etios picked her instead! He didn't even take a second look at me. I was promised Drachmi. Just give it to me. I didn't sign up for any of this drama. Technically, the girl asked you for the items, not me. She's making fools of us both! Kill her, Mistios! You're crazy. You'll pay for this. She played the game and she lost. There's nothing to pay for. You believe she's innocent in all this? She tried to get ahead with magic, so spare me the hypocrisy. Just leave and take your bald friend with you. Please, Mistios, do something! You make a fair point. What? How could you say that? She's a liar! And that's it! The witch is crazy. But she did what you tried to do. Anything and everything to be with the one she loves. I can't fault her. How could you say that after what she did to me? Know when you are beat. Go home. Well, pay me, then go home. See? The Mistios gets it. Come, Aetios, my dear. Let us leave these peasants to their theatrics. We have a wedding to plan. Ajaj. Már segíteni kellett volna, nem? Kaptunk egy fegyvert megint. Meg 5900 XP. Milyen fegyvert kaptunk? Nézzük meg. Azt mondja 17-es. 17-es. Várj, ez ilyen buzogány megemmi. Hát akkor jó van. Akkor nem. Akkor nem cserélünk. Akkor nem cserélünk. Ez megint még villog. A 19-es cuccok miatt villognak mi. Meg a 20-as. Hát ezeket egyelőre nem tudom felvenni. Na, nézzük, van-e itt még küldi.
Úgy látszik, olyan nincsen. Ezt kifizetem, ne idegesítsen engem el izé. Úgy. Akkor itt ilyen küldi nincs egyelőre. Csak itt. Tehát ez más dolog. Jó, elvitt engem egy picsába ez a izé. Ez egy másik. Akkor mehetünk ide szerintem. Na, meg is jöttünk. És akkor itten... Ugye itt lesz valahol majd a main. Meg itt van egy másik küldi, de előtte ide el kéne jönnünk. Itt van egy fast travel, ami kell. Meg ott is van egy fast travel. De miért nem mentem oda amúgy? Mindent értek, hogy miért nem mentem oda. Ott már 38-as terület. Aha. Azért nem mentem oda. De ide tudunk menni. Ez jó ez a terület. Úgyhogy akkor először... Az komoly, azért mert leugrok. Van rajta a izé, bounty. Hát jó. Akkor legyen rajtam. Leszarom. Leverem, mint a szart. Elég messze van amúgy, srácok. Ez fájt. Nagyon sebez most az ugrálás, nem tudom miért. Múltkor nem Az igen, múltkor nem sebezett ennyire. Lehet, hogy azért, mert nem ugrottam olyan magasra, mint most. Egy magasról. Na mindegy, elmegyünk most azért a fast travel-é. Jó, ha van. Meg hát az is XP. Előírhassák, hogy azért nem használok lovat, mert akik ismerik az AC-t Origins óta, azok tudják, hogy a ló olyan bolond, mint egy tyúk. Mint egy tyúk a valóságban, olyan bolond. Hát fölösleges lovat használni, úgyse oda megy, ahova én akarom. Van egy loot, de most ez engem nem érdekel. Ott kivett észre, bazd meg. Hagyjatok engem már békibe, hát. Nem érek rá. Ez a fast travel amúgy, ezt pontosan hadd nézzem meg, hol van. Pont ott. Hát az baj. Az probléma. Az nagyon nagy probléma, mert az nem van ott az ellenfélnél. Ha mindegy. Bemegyünk, nem tudok mit csinálni. Ez mi? Amit csináljunk már reggelt, létszik. Faszom, akkor állandóan este játszani ebbe a játékba. Itt akárhányszor játszok, mindig este van. Na, így már mindjárt jobb. Vajon fel tudok mászni? Felbazd meg.
Oh yes. Oda megyünk. Oh yes. Ezt meg tudom... Hoppá, bocsánat. Ezt meg tudom mászni. Ahogy a fenében. Ez fájni fog. Mondtam én. Azt a étszállát. Húzz el innen. Ott fönn van pont. Baszki. Mindegy. Föl tudunk menni? Szerintem igen, nem? Aha. Fel. Na. Na tessék, meg is vagyunk. Egy újabb fast travel. Na és akkor hol van ez a mini küldi? Még mielőtt mine-ra mennénk. Lehet, hogy vissza kéne ugranom. Valahogy megnézek egy pillanat. Hoppá. Ez nem tudom mi volt. Azt akartam megnézni, hogy izé. 8 óra van. Na, jó, akkor visszaugrunk oda. Oké. És akkor most kijelöljük a mini küldit. Amúgy van rajtam izé. De én még egyszer nem fogom kifizetni, inkább leverem a picsába, bazd meg. Nem fogom még. Hányszor fizessem ki, bazd meg. De komolyan, ez fájni fog. Mondtam. Ó, megvárom, még visszatölt az életem, mert így megölöm a karaktert. Na, jó, tört ez. Hát ez vicc. Na végre. Ember, te. Megölöm a karaktert, baszki, még a végén. Na, itt lesz egy küldi, azt még gyors megcsinálom. Akkor tudunk tovább menni a főküldivel. De ezeket ugye múltkor mondtam, hogy ezeket megoldom. Kérdőjeleseket már nem. De ezek, hoppá, ezek szállj már le onnan. Ezek meg lesznek oldva, mert XP. Szóval ezeket még hajlandó vagyok megcsinálni. Ezt akkor jöhet a mine. A mine. Na húzz el.
Faszomat, mi ez a sok tömeg itt? Na. Talking in circles may work on others, Socrates. Megjöttem. Cassandra, Jaj, I nem knew már. you'd be back for more. I Úristen, can't say már it hasn't megint been te on my vagy? mind, but alas, we must save Azt it for hittem el another fogjuk time. felejteni egymást. Whatever you say. I hate to cut our conversation short, Socrates, but I believe you've talked A enough for the kecske. both of us. We must find Kecskebaszó. another use for that Nem mouth akartam of kimondani, yours. de kimondtam. Speak to him long enough, and you may find the smallest hint of knowledge veiled deep behind his enthusiastic advances. A compliment and an insult in the same sentence. He truly is gifted. You've arrived at the perfect time. I have a friend named Sophanes who wants to become an Athenian citizen, but he needs a bit of help. Your help. I can't wait to hear why it's my help he needs. Any Mystios would do, really, but you're my favorite. All you need to do is sign my friend's name on a little list. This sounds simple. Now tell me why it isn't. There's this small matter that you'll have to enter the Metrun, where you're not allowed, and forge his name well enough, of course. So he's trying to become a citizen illegally. You should have led with that. I'll try to remember that the next time. The building you're looking for is near the Agora. Be safe. I don't speak in circles or any other shape. You answered one of my questions, and that brought another to mind. And another. Κρατεά και τρομερή Αθηνά. I should stay hidden if I don't want to fight. There. His name's been signed. Time to get back to Alcibiades. I don't think you belong. My favorite Mystios returns. Sophanis' name is on the list, but it came at a price. I see. Well, sometimes blood must be shed. You were the right Mystios for the job. Most komolyad még egy küldit? Ó, Istenem. Hát azt hittem vége van már. Viszont kaptam egy izét, hello. Azt mondja, hogy hányasok lettünk? 19-esek. Na, az már jó dolog. 19-esek lettünk, nézzük meg, van a 19-es fegyverem, nincsen. 19-es nincs. Nincs 19. Ebből sincs. Cipellőből viszont van. Ez az. Igen. Gatyó.
Jobb, mint a semmi. És akkor elméletileg ebből is van 19-es. Átvedlünk, ebből van 19-es? Nincs, azt néztem. Oké. Ability. Hát... Ezen gondolkoztam még. Legyen. Hogy legyen. Mondjuk felét nem használom, de mindegy. Na. Akkor... Most ez komoly, hogy ez ad még egy külvét? Aj, baszki. Le kell verni amúgy, mert itt van a közelbe. Na jó van, akkor adjad azt a küldit. Now that you forged my friend's name on the citizens list, there's one more thing that needs to be done. If you told me this needed to be done before, I could have taken care of it already. Maybe, but this way I get to see you more often. Just tell me what you need. Unfortunately, getting Sofani's name on the list doesn't make him a citizen. He also needs a witness who can validate his citizenship. So you want me to be the witness? If only it were that easy. No, there's someone I have in mind. An extremely handsome man by the name of Peros. I'll find your handsome witness. Perfect. I knew you'd be willing to help. Time to find Peros. He's often around the Justice Building on the east side of the Agora. And I just ask him to help? Peros needs to say that the parents of Sophanis were both Athenian. How you get him to do it is up to you. I'll keep a sharp watch here. The witness. There you are. Ό,τι ούν επιθυμείτε, ο άντρες και οι γυναίκες. Δίνω φέρνει βήματα εις την αγορά. Γεννήτης That's the guy Alcibiades called handsome? Can't say I agree with him. You tell Theon I'm not giving him anymore. If he wants to talk to me, he can come himself. I'm not here about debts. Well, what do you want then? There's something I need your help with. Well, you'd actually be helping someone else. That someone sent you tells me it's something I'd be better off avoiding. You just need to validate a man's citizenship. Alcibiades said it's an easy role for you to play. Ah, Alcibiades. He is persistent. And who is this man I meant to help? His name is Sophanis. Sophanis. I know that name well. I won't help you though, not for him. I don't know him. Why don't you want to help? True Mystios never get all the information up front. Sophanis betrayed his men for drachmi. He deserves death, not citizenship. Ah, look, it isn't your fault. You didn't know, but now you do. You're right. If it's like you say, he doesn't deserve to call himself an Athenian. I'm glad we can agree. I'm just sorry you had to come all this way to find out.
Egyszer csak itt termett. Hát bazd meg, én levertem a gecibe. Érted? Gyere bazd meg, gyere! Ajaj! Na várjatok, mert megint kaptam valami cuckerájt. Erre kíváncsi vagyok. Kit vertünk le, melyiket vertük le? Ez volt az egyik, mi? Ja. És volt még egy. Hát ez mondjuk jó lenne, nem jönne, mert ez nem, ezt nem tudom, nem biztos, hogy le tudom verni. Ez jó lenne, nem jönne. Inventory. Mit kaptunk? Új fejest? Ez hogy néz ki? Maradjunk ezen. Ez jobb. Ha már választanom kell. És gyengébb a hát hogy lehetséges? Nem mindegy. Térkép. Kifizetem. Mennyi? 217. Kifizetem, ne idegesítsenek engem. Nem érek rá a hülyeségekre, bazd meg. Na. Itt vagyok. You've returned! Socrates too, it seems. Much like you, he just can't seem to stay away. I hope there were no issues. Pyrrhus didn't want to do it. Na most aztán már ne adjál már több küldét, mert szeretnék előre haladni a ménynel is. Sophanis will be disappointed. It's done. So it is. I'll let Sophanis know what happened. Do not bad citizens Na, to their neighbors elhúzott a and good picsába. citizens good. Te se adjál több küldét, létszik. Elég volt már belőletek. Person isn't the same forever. De komolyan. Someone bad can become good. But is the inverse not also true? Someone considered good can then become bad? How can we predict someone's actions now, let alone in the future? We can't. One thing I've learned is people are unpredictable. It's what makes my job so hard sometimes. If what you say is true, we can either hope we are right and that people will be good, or limit risk by not giving people like Sophanis a chance. I wonder then if bad actions can reverse good or good actions can reverse bad. Perhaps we can speak on that another time. Na végre. Hát már ideje volt, hogy eltakarodjanak innen. 6400 XP-ért. De komolyan, kaptam egy buzogányt, aminek nem tudom, hogy van-e értelme. Mindjárt megnézzük. Na. Hát van értelme, de nekem ez jobban tetszik, ami jelenleg van. Úgyhogy ja. Na. Lab. És még hosszan nem lehet kiválasztani, hogyha hosszan? Aj, bazzeg. Na akkor várjál, most megint ki kell találjam, hogy melyik van közelebb, az meg. Ja, ezt most egyelőre nem tudjuk megcsinálni. Ezeket egyelőre. Szerintem akkor ez van közelebb, nem? És hogyan vagyunk? Jézusom, na várjál. Ez is oda szól. Ez hova szól? Ez a hajóra szól, igaz? Ha jól látom. Ja nem. Itt a pirátek, Xenia. Chaos Island. Chaos. Szóval a faszomba van.
Ez hol a gyikomba van, csak kérdezem. Ha? Ez hol a retekben van? 2100... Pirate, mit? Pirate szénia. Ez hol van? Amúgy megint ott egy mine küldi. Vagy mini küldi. De ez hol a pöcsönben van? Csak nem azért a csúszér. Az ember igazodjon el, mi? Ja, megvan, látom. Oda! Jó, hát azt majd hajóval akkor. Jó, akkor azt majd hajóval. Mert a többi... 19-23. Mondjuk ezt meg tudjuk még oldani, ezt a kettőt. Ez 19-22. Ez meg már 33, az probléma. És ez mi? Oda is el kéne menni? Nem ott egyszer voltunk, nem? Na mindegy, most egyelőre akkor... Megint van egy mini küldi, baszki. Megint van egy mini küldi. Megint nem tudok menni előre, baszki, mert ezt meg kéne csinálni. Egyelőre nem adunk el semmit, mert adtunk már el pár dolgot. Megint van mini küldi, érted? Bazd meg. Ne ám előre haladjon az ember. Jó, mondjuk, hogyha leszarnám, akkor... De nem akarom leszarni, mert... Egyrészt azért, mert... Mi a faszomat vettetek észre engem, mi? Miért vettetek észre? Anyátokba vegyetek észre, vagy. Amúgy itt van itt loot. Van valami nagy loot-e. Gatya. Akkor ez kész is. Akkor ez jó kör volt. Legalább kaptunk értek izét. XP-t. Fönn van a francba? Itt fel tudok mászni? Fel. Csak megérkeztem. Na mondjad! Hermippos has gone too far, Socrates. Pericles gave everything to Athens. Yet we must still hear of Cleon's greatness. Aristophanes, have you not done seemly things to Hermippos? How dare you compare me to that man? His plays are a nuisance. Something I could come up with in an afternoon, and a drunken one at that. Mine are for a clever audience. The same audience you judge, should it not be clever enough? Careful, Socrates, else I make you a character in one of my plays. Do you agree with Socrates that Hermippos should say what he wants? They're only words. Hermippos should be able to say what he wants. No matter what he says? What if he devoted his life to slandering you? Not just in Athens, but throughout the land. Saying what he wants doesn't mean he would escape my spear. Then everything we say has a consequence, even if we are allowed to say it. An intriguing thought, wouldn't you agree? If you have such an issue with Hermippos, why not do something about it yourself? I'd like to,
But I haven't been able to find him. Maybe you'd have better luck. It can't be that hard to find Hermipos. That's what I thought as well. Maybe he's afraid I'll find him. Wherever Hermipos is, I'll find him. I hope you do. His residence would be a good place to start. Na, hát egy újabb küldi. Aztán ennyi. Ez egy újabb mini küldi. Szerintem ezt még megcsinálom. Ezt akkor... Ez fáj. Ezt még megcsinálom, azt akkor egyelőre. Látszik, hogy most akkor nem megyünk mine küldire ebbe a részbe. Sajnos lassan lejár az időm. Ezt még megcsináljuk, azt akkor meglátom, jó? Hát, nagyon sokra nem haladtam, de hát most mit tudok vele kezdeni? Az igazság, hogy én ezt meg szeretném csinálni. Küldi. Jó. Doesn't look like Hermipos is Meg here. is van. I should take a look around. Gyors volt. Szóval megpróbálom megcsinálni. Azt akkor meglátszik, hogy mi a helyzet. Ide be kéne mászni? Jó. Egy loot, egy köszög. Jó. Azt levertük. Levertük, mint a szart. De be kéne menni? Azt a kurva, ezt elbasztam. Na. Azt az Istenit. Nyomtam a gombot, de most itt mit kell csinálni? Valamit itt keresni kell. Ó, megvan, nem? Nem ez? Hermiót. Várjál, ez valahol itt benn van, nem? Hermiót, nem? Na, menjél már ki innen, ember. Ó, be valószínűleg... Mász már fel, baszki. Aha, megvan. Megvan a dolog. Jó. Looks like Cleon made notes for Hermipos on his play. Everyone's a writer. Jó, és akkor most merre? Nekem kell kitalálni? Ezt belopom, ha nem gond. Gondolom erre akkor. Vagy nem erre? Merre akkor? Az a baj, nem tudom merre. Aha, megvan. Ezeket amúgy szépen ellopom. Mask from the cult of Cosmos. Mondom, ellopom erre, jó Hermipos must be mindegy. a member. És akkor most? Lejjebb? Vagy mi? Most merre vajon? Ez rohadtul fájt. És most merre? Megint másszak fel? Mi a faszom? Gyere akkor te! Gyere te! Gyere te gyökér!
Gyere! Na! A szóval. Aha, megvan. This is a lot of money for someone like Hát Hermie. igaz, hogy a hátad mögött van csaja, de nem probléma. Nem probléma, figyelj rá. Azt őket lopkodjuk el már, bazd meg. Ha már így vagyok. Na. Merre kell menni? Na jó, jó, arra. Az komoly, hogy a csaján még bírja a kiképzést, mert ha 20-szor meghalt volna amúgy hard vagy normál fokozaton, még jó, hogy easy-vel kapcsoltam ezt annak idején. Amúgy, csak mondom, én itt átmászok, csak mondom. A lilát le kéne verni, nem? Nem kéne leverni azt a lilát? Mert már zaklat ezzel a lila témával itt engem. Oké, jó. Semmi baj. Hol jutunk be itt? Aha. Megvan. Aha, megvan. Hát össze nem probléma, lopunk. Lopunk, ha nem probléma. Aha. Ezt föl kéne gyújtani, ugye? Ha jól emlékszem rá. Aha, jó. Fölgyújtottuk. Na. Szóval. Ja. Gyere, bazd meg! Jó? Vagytok még? Kurva életbe már. Check your inventory menu, your gear. Mi van? Miért írogatja nekem ezt? Na, most jobb érzésed van? Check your inventory menu, jó, ír, te better, jó, egyetlen moment. Adjál a baszki a hülyeségeiddel, komolyan mondom, hát, ne idegesítsél már te játék. Te kinek imádkozol, nekem? De tényleg, kinek imádkozott a csaj? Megzavartam szerintem, hát meg én nem tudsz fölmászni, ember. Hát nem oda akartam, hogy másszál, hanem... Hello, jó napot! Megjöttem. I couldn't find Hermipos, but I did find out something about him. He's a member of the cult Most of már ne legyen Cosmos. kis küldi, mert szeretnék előre haladni amúgy. Discrediting Pericles and his beliefs in Athens would benefit Hermipos and the cult, I'd imagine. Hermipos is definitely a problem. Do you still believe he should say what he wants, Socrates? I know not what I think, nor what I know. Yes, you deserve a play of your own. What is a leader if he hides behind the walls he built himself? Hoppá! Send me fire, storm, or sickness, but bring me justice for my city. Most ez lebukott? Vagy mi történt? Őt kell leverni, vagy most mi van? Ezt nem értem. És ez...
Ja, hogy lehet, hogy ő van itt. 200 valahány méterre? Ja, ezen nem újon. Itt van fönn. Hogy hol van? Mi? Őt kell leverni? Figyelj, én leverem. Vagy nem, ott van-e? Aha. Figyelj, megoldunk mindent, hallod? Hát addig mindenképpen. Ez fájni fog. Mondtam. Ez majdnem meghalt, baszki. Nem sok kellett neki. Figyelj! Megoldunk mindent. Ez fájni fog megem. Mondtam. Mondtam, hogy fájni fog. Ja, megoldunk mindent, baszki. Ez nem tudom kicsoda ott. De le kell ütni. Szevasztok. Szevasztok, fiúk. Ez hol van? Itt van benn. Mindjárt gondoltam, hogy itt van benn, bazd meg. Ezt meg kell ölni, vagy mi? Gondoltam, hogy bent van. Hogy jutok be? Remek. Jó, megoldjuk. Megorjál, vagy úgy. Benne le! Ember, fel! Baszki! De buta egy karakterezni a balni. Akkor várjál, ide le. Sziasztok! Nem akartam senkit megijeszteni. Egyel arrébb. Hanem egyel arrébb, az meg. Menjél már oda. Akkor? Ezt meg köljen, vagy mit kell vele csinálni? Mit kell vele csinálni? Hát jó. Nem tudjuk. Oké. De mi van a néven? Mit akarsz? Mit akarsz megint? Szóval nem tudjuk nem tudjuk mit kell vele csinálni, úgyhogy mindegy, nem is érdekel, én ezt kijelölöm, bazd meg. Gondolom le kell verni legalább azt. És akkor hogy ki tudunk jutni vajon? Szeretnék amúgy kijutni. Oké. Szóval az a helyzet, hogy azt hittem ezt meg kell ölni, de akkor ezek szerint nem. De az biztos meg kell ölni, ahova most futunk. Azt tuti meg kell ölni, 1000%. Oda, hogy odaadta a játék, hogy ezt megadta, vagy mi az Isten, mert hogyha megnézzük, ugye, hol van ez? A kultiszt, azt hiszem a kultisztba, igaz? Na most azért vannak egy pár Anna, nem? Most őszintén. 2-t ugye levertünk annó. Most 5 kell levernünk? Ilyen nem problém. Mint a húzat. Úgy leverjük, mint a húzat. Remélem csak meg kell ölni, és nincs semmilyen hülye küldi. Az meg ezek hogy beszélnek ember? Nem is értem, mi van szó. Ki volt ez? I need to be careful. Itt hány loot van? Alt. Mondom alt. Egy loot, egy köcsög szájú. És vajon hol a loot? Biztos fenn, bazd meg.
Mindegy, ezt út közben van, ezt leverem, mint a szar. Hát ez ennyi. Ezt levertük. Meg itt a izé. Azt hiszem. Ennyi, kész. XP. Ez is XP, srácok. 960, hát lehetett volna kicsit több. Viszont túl izét kaptunk, ami jól jön. Na. Hö! Ez fájhatott. Ez fájhatott. Igen. Akkor már ejtsük útba ezt a dolgot. Ha már itt vagyok. Hello. Hello, szia. Adjuk el a szarokat. Ja, ezt használom, ezt nem. Ez sem. Mehet. Ez is mehet, mert nem tetszett. Ez is mehet. Ez is mehet. Tudod mit, ez most izé jó? Jó. Mehet. Elad. Elad. Jó. Elad. Elad. Jó. Hát gyűlik itt a lóvé, gyerekek, gyűlik itt a lóvé. Na, oké, merre? Ja. Arra valószínűleg, de ez hol van? Bent, kint? Kint, bent. Szerintem ez kint lesz. Menjetek már az utamból, hát nem igaz. Aha. Mindent értek. Na várjatok. Elbújok először is. Egy loot. Oké. Kettő köcsög szájú hülyeség megvan. Hát semmi közöm, nem tudom miért ezt nézzük. Kettő, vagy egy doboz. Két doboz megvan. Jó. Oké. Na. Akkor ezt rendezzük le, nem? Én azt mondom. Ez fájhatott. Ez nem máshova tartozik amúgy? Le kell gyújtani? Aha, jó. Hát a faszom fog ám itt kizéni bujolcskálni, bazd meg. Ezt meg kell ölni? Azt a kurva életbe. De megijedtem. P betű. Na hát ezt kinyírtuk akkor. Ennyi. Oké. Kaptunk cumót. Megszereztük ezt a... A kettő van belőle. És kaptunk faszagányos izét. Azonnal fölteszem. Figyelj ide. Azonnal fölteszem, ezt meg ellopom.
Meg ezt is. Oké. 19-es, na várjál. 19-es. Azonnal. Ez az, jó. Állapunk itt mindent, bazd meg, érted? Na. Ez pont ide néz, ez nem jó. Rárohanok, figyeld! Rárohanok! Aztán rárohantam! Kadabe észrevett a köcsög. Ennyi, bazd meg, ennyi. Jó, és akkor már csak egy loot van vissza. Valahol. Hol van? Ott bent, aha. Na. Ja, jó. Ennyi. Nagyon jó lootok voltak itt, gyerekek. Az igen. És csak 960-at kaptam érte? Milyen szemét ez a játék? Na mindegy, viszont van egy faszagányos sapka. Oda nézzé. Ho. Alakul a molekula. Na. Akkor itt azt hiszem ezt kinyírtuk. És akkor megint van itt egy mini küldi, bazd meg. Megint van itt egy mini küldi. Soha az életben nem jöttek így előre, gyerekek. Megint van itt egy mini küldi. Nem tudok fast travel-ezni, mert kombatban vagyok, baszki. Jó, most már nem vagyok abba. Ennyi. Már nem vagyok abba. Úgyhogy... Erre is lesznek majd, igen. Erre is lesznek majd, de most egyelőre menjünk ide. Na, várjál, most nem láttam. Na, meg is érkeztünk. Na srácok, szerintem itt meg is állok. Egyelőre. Hát szeretném tolni minél gyorsabban, csak hát na. Az a probléma egyébként, hogy Game Pass-en keresztül játszom. Remélem végzek vele, mire lejár. Ha esetleg nem, akkor vagy megveszem, vagy meghosszabbítom a Game Pass, de szerintem jobban járok azzal, hogyha meghosszabbítom, mert igazából most én nem tudom, hol tartok progress ügyileg, azt sem tudom, hogy hol kell ezt megnézni, hogy hol tartok quest, nem írja, hogy hol tartok? Hány százalékban, vagy mi? Ez egy addons, hát az minket nem érdekel. Words küldi.
Ez se érdekel szerintem engem. Ez mi? A bounty. Hát igazából ez se érdekel minket, ez érdekel a quest. Az a helyzet. Van egy 18-as, amit nem tudtam megcsinálni. Itt nem is érdekel. Szóval az a helyzet, hogy... Ja. Igyekszem megcsinálni, de hát ki az Isten tudja, hogy most igazából, most ha megnézzük, kurva nagy ez a világ. Nagyon nagy ez a világ. És az a helyzet, hogy nem tudom, hogy hány százaléknál járok. Hol írja ezt amúgy? Mindjárt megnézem. Menübe? Itt? My story, ugye? Hol írja, hogy hány százalék? Cassandra. Nem értem. Nem tudom, hogy hol kéne ezt leolvasni. Nem tudom, hogy hol kéne ezt leolvasni, srácok. Minden esetre itt most megállok, és akkor majd valamikor folytatom. Szevasztok!